Na hello! Üdv mindenkinek, szevasztok! Kicsit lejjebb veszük a zenét. Remélem most sikerült jól beállítanom a dolgokat, mert voltak itt gondok a pár beállítással, így stream ügyileg. Ugye kapnak TikTokon is képet, ott is van. Ez így működni fog. Hoppá! Az igen! Szevasz! Szia Teó! 1000 éve. Mi a helyzet? Nyomod. Nem szoktál te már streamelni, nem? Vagy egy időben eltűntél, majd visszatértél. Nyomtad a Metint, jól emlékszem? Az, hogy nekem a Metin az annyira távol esik az én világomtól, hogy így nem nagyon játszottam sose azzal a játékkal. Hello mindenkinek TikTokon, Twitchen, Youtube-on. Ma nyomni fogjuk tovább a Hogwarts Legacy-t. Miért ne? Tegnap ugye a Detroit Become Human-t toltuk. Ugye megjelent hozzá március 1-én a magyar szinkron. Úgyhogy kipróbáltam a játékot. Nagyon bejön, kurva jó. De most ezt is akarom folytatni. De mindig időben eltűz. Nekem is az kellene amúgy. Mondjuk volt egy hónapos kihagyásom nekem is. Képzeld el. Kicsit így elvesztettem a motivációmat így a dolgok iránt, és így igazából így kellett egy kis szünet. Na. De nézzük, hol hagytuk abba a múltkori játékot. Amikor abba kell hagyni. És rendesen. Hát, figyelj. Részben meg tudom érteni. Minden jó képhang. Játékhang kicsit halk lenne. De reméljük, hogy minden jó. Menjünk tovább. Ott is van egy olyan dolog, hogy itt most így ellebújjunk. Felnőttél? Ez sose lett időbe. Ó, a felszerelési helyek megteltek, mondjuk az baj. Az baj. Meg kell menni az emeletre. Sose szabad felnőni teljesen, egy kicsit. Én most így élvezem itt a single player-eket. Hogwarts. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Csak az lett volna jó, ha egyes szintű zár. Új küldetés. Levioso! Ez se nyílik. Sőt, az belülről nyílik. You need to learn Depulso, the banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Oké. Szóval Depulsót meg kell tenni. Jó, közben játékok, most egy picit vientetem, mert 2 nap alatt. Ja, hát igen. Mondjuk nálam ez a jó, hogy én azért nem tolom túl. Az a jó, hogy ott írt, hogy van adottság, és nincsen. Ja, elérhető adottság. Várjunk, sötét varázslatokat akarunk. Nem tudjuk meg elérni. A szintünk az megvan hozzá. Varázslatok.
Jó. Nem tudjuk tovább húzni. Aha. Hát mondjuk meg kell tanulnunk is, ugye nyilván. Egy pár szintünk. Hello mindenkinek, szevasztok! Hírelés az mondjuk, az nem rossz. Az nem rossz. Hogy állunk még itt a dolgokkal? Vetések. Repülés óraja. Aha, jó, meg depúzó, fókuszfőzetet és maximudus. Mondjuk ez jó, ezt beadjuk, mert ide el kell majd mennünk a Roxforce-ba. Azt fogjuk csinálni, hogy miért kattingatok oda-vissza. Mert be kell gyűjtenünk. Hol is van ide? Buy-it a boltba. Úgyis el kell adnunk pár dolgot. Így akkor pont kapura jön a dolog. Az az érdekes, hogy a Detroit is már egy 7 éves játék, és sosem nem játszottam vele, és így tökre amúgy helyét állja a dolog. Mondjuk nem is jöttünk meg Pippinból, Bite-abból, hogyha tetszik, hogy magyarul írja azt is fent. Szép, de pont Pippin úr. Elsősorban szeretném itt azokat nem adjuk el, mert hogy ki tudja mit rejt, bár az kéket rejt. Hol? Hát eladjuk, mert mondjuk színbe lát, hogy mondjuk ez gyengébb. Nézzük csak meg. I hope to see you again. Hát ezt is el lehet adni. Igazából ezt mind el lehet adni. Mondjuk, hát ezt még úgy nem adtuk el. Védelem 100-as. Ez így jól néz ki, nem? Úgy meg is tarthatnánk. Kicsit nézzünk már ki ilyen sötét nagy urasan. Mondom. Legyen ez. Így ott is van. Hello, hello mindenkinek. Hát az szarul néz ki. Na ez baszó. Még ezt is nézzük meg. Ez baszó. Hát nem is tudom. Ezek mind olyan furák. Nekem. Ezek az öltözékek. Mondom ezt az a szemüveggel a fejemen. Ugyebár. Ez egy jó Azkabani fogoly. Van, legyen divatos így, legyen zöld.
now. Azt a kurva, micsoda. A wise decision. Thank you. És megvesszük. Ezt eladjuk. Ezt is eladjuk. Hát úgyis csak gyengébbek vagyunk. Ezeket egyelőre meghagyjuk. I hope to see you again. Na. Farewell for now. Majd használj fókuszfőzetet. Fókuszfőzet. A wise decision. Thank you. I Akkor hope to see you nézzük. again. Farewell for now. Maximális fókuszfőzet. És kell nekünk Edurus főzet. Come on in. Healing potions are a specialty here. Hol van Should you need Edurus any? főzet? Az melyik? Aha. A wise decision. Thank you. Még szerencsére van egy rakás pénzünk. Ja, hogy ettől lesz ilyen piros a kedvenc. Mire is jó. Korlát ideig megnöveli varázslatot sebzését. Jó, ez oké. Csökkenti a varázslatok feltöltési idejét. Aha. Egy fügyet növeli elfogyott videómet azáltal, hogy tartós szikraből lesz. Jó, azt vágom. Ez jól néz ki. Excellent. Na. Jó, ezzel meg vagyunk. Rajzs a pillangókat. Akkor már megnézzük ezt a küldit, mellékküldit, ha itt vagyunk. Na beszéljünk Pardon vele. me, but were you saying something? Oh, hello. Talking to myself. I'm Clementine Willardsey. Charmed. I was musing on the precious butterflies I see near the edge of the forest. Whenever I come Yeah, near, that they makes sense. fly off into it. When I was at Hogwarts, we truly were forbidden from entering the forest. Told horrible stories about it, and I've had an irrationally intense fear of it ever since. It's silly, but I'm insatiably curious as to where the butterflies go in the forest. You couldn't possibly find out, could you? You want Lassan me to follow beszélnek benne. butterflies? I do, yes, if you wouldn't mind. Yes, reggel. Very well. If I have time, I shall see where they lead. Oh, how kind. Students these days have so much more courage than I Again. ever did. You can usually find me right around here. I hope to see you soon. Okés. Folks still talk about you taking Don't down... forget, the always seem to be on the fringes of the Forbidden Forest. Good luck. Oké, megjegyezzük. Kijutott rengeteg szélén. Titkos szobák. Nem az kell nekünk. Repülés óra. Nem. Hanem a küldit akarom beadni a sáv professzorosat. De bájtalan teremhez kell mennünk nekünk. Hello, mindenkinek, mi a helyzet, hogy vagytok? Clockwise.
Ne vegyünk részt az órán. Az, hogy még át kell menni nappalba. De annyi baj legyen, megoldjuk. Legalábbis megtaláljuk a bájitalokat. Csinálni. Meg ha lassan megössz a szükségszobája, legalábbis tudunk saját bájitalokat készíteni majd. Na, takarodjatok. How are your assignments coming along? I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. Hogyne. Concentrate. Do not let your mind wander. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should. Persze. Perhaps best. Depulso. Well done. I'm glad to see that you seem staunchly determined to master your spellcasting. Előző baj. Still at it, I see. Well, repetition can be an excellent teacher. Ez végül le van zárva. Jó lenne, ha felnyitódna. Nincs már több főzetünk ezekből. Akkor megyünk a következő küldire. Akkor megyünk az órára. Gyorsan megtanultuk a depózót, meg az eloham órát kellene gyorsban megtanulni. Hogy fel tudjuk nyitni ezeket a rejtett kis ajtókat. Ugye itt van verseny is majd. Időmérő. Everybody grab a broom and we shall get started. Kezdjünk is bele. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Ez a szemüveggel látni The goal fogunk. of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. As broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up! Thank you. Now, your turn. Up! Up! Up, you stupid ratty school broom! Up. Milyen ügyesek vagyunk. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. Legalábbis meg tudni fogunk repülni is. And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Igenis, kapitány. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. This is The brilliant. rooms are school property. I want them I returned in think I'm one getting the piece. hang of this. Well done.
Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Hello mindenkinek, sziasztok! Sokat duba, hadd mutassam, mit tudok. This next set of rings will take you around the grounds. What a view! Hello! Nice day for a flight! Ha! Good. I've got this. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Még nem tudunk gyorsítani, mert elvileg azt is lehet még rágyorsítani jobban. Whoa! Our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Akkor nem lenne jó találkozni a vízben, ha nem merülünk. This is rather fun. Ez jó lenne, tényleg kipróbálni. Milyen jó lenne lehet a valóságban is így repkedni. Oh, well done! Have a moment? Hogy ne lenne? Szia, szia! Hox vagyok, csak nevet kellett váltsak. Szevasz, Hox, mi a helyzet? I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. Most rég láttál. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. Aktívabban But I'm getting ahead of myself. We haven't properly met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Inkább a fő platform az még mindig a Twitch marad. The tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. Illetve a TikTok is, ugye? A TikTokon is megy közben. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Hát te vagy a Rolly, nem? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Na, most van a gyorsítás. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? Hát megtörténik az ilyen. There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. Hát én nem hagytam el, mert most ugye lehet multi-streamingelni, akkor igazából miért ne. Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Most egy programon keresztül látom mindegyik chatet egyszerre, úgyhogy tök jó. This concludes our tour. Best hurry back. Looks like she's already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. Jaj. And where have you two been? Sehol. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough! Class is finished for the day. Mire is? Nem kell semmire se előfizetni, ugye 3 helyen streamelni. You do well to use better judgment in the future. OBS-ből tudsz 3 helyre. Chin up. That was some rather good fly. Sőt, amennyire beállítod. Annyi a különbség, hogy YouTube-ra lehet, hogy valószínűleg kisebb bitrate-tel streamelek, mint amúgy kellene, de azt még egyelőre nem lehet állítani a bitrate-eket külön platformonként. Those views were worth it.
It was worth losing a few house points for that detour. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. Streamlabs. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Madam Kagawa, about what happened No need to discuss it further. Losing points for Slytherin should serve as a deterrent against future escapades. Now, Professor Weasley has asked that I teach you a few additional spells, so please keep an eye out for an owl from me. You're also welcome to drop by any time with questions. Nálam pont, hogy nem. Mondjuk igaz, én 2 gépről streamelek. I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Mi is volt itt a... Öt is nem figyeltem. Stark Sebastiana, kézbesítés. Idéző varázslat. Az mondjuk jó lenne megtanulni azt is. Szükségszobája. Na, viszont ez is... Oda is kellene az idéző varázslatot megcsinálni, és utána a szükségszobáját. Professzor, sötét kivédése tanterem. Van. Igazából csak feltelepíted a Stream Elements-et, és ott van benne a Stream Elements fül alatt, és be tudod állítani, hogy vannak ilyen Stream Elements multi-streaming kis fül. Rendben, Weasley professzor. Complete the tasks I've given you, and then meet me in my classroom to learn Definitive Severing Charm. It's typically used to cut an object, but can be a powerful weapon when needed. Most jött pár küldi. És megmondom neked őszintén, 3 helyre streamelek 8000-es bitrate-tel, videokártyáról fullosan, 50%-osan használja ki a videokártyát, és 28%-osan a... Mondjuk lehet, hogy nálam most picit lejjebb is van. Ugye bold is, hello, mi a helyzet? Itt minden fasz, nyomom itt kis story gémeket. Nézem a streamingre. Fullos beállítás van, amit ki lehet, a csövön kifér az OBS-től. Sebastian, minden faszom, egy kis story gémeket itt. Glad you received my owl. Letettem az RP-t egy időre, úgyhogy most van idő más játékokra így szerencsére. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Azt nem oldottam meg amúgy, hogy... I did. Hogy látszódjon az összes chat a stream alatt. Még azt lenne jó, hogy rájönni, melyik programmal lehet ezt csinálni. We can talk more in a moment. In the Undercroft. Not even the professors know about this place. Hát látod, jönni kell a streamekre, és lehet tanulni. Egymástól lehet a legtöbbet tanulni. Valakinek ez vált be, valakinek az vált be. It's well disguised. Honnan tudtuk a... Hogy elmondta nekünk? Nem figyeltem, az a baj. Na mindegy, How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. He named it the Undercroft. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. Oh. I should tell you,
I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. Megmarad. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand seems almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are full of secrets. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets. But this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, the Undercroft has been a perfect place to sneak off to, away from prying eyes, and even practice otherwise forbidden spells. Really? Like what? Like the blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught, not banned. To be fair, I'm admittedly partial to more fiery forms of magic. But you should learn it. I can teach it to you safely here. It may take a while to get the feel for it. Mimic my wand movement. The incantation is Confringo. Very well. Még egy báj. Megint tanultunk egyet. You're getting it. Ready to act? Confringo! It's hardness, though. Best to keep the undercurrent intact. Have a go at those candelabras. Both have their uses, but I think you'll find that a Confringo cast travels a bit farther than that. Nice work. That's it. I think I've got it. Well done. De ez kellett. Ez kellett már nekünk. Aha. I have to say, hát meg ugye árérték arányban sem mindegy, hogy mennyi. The first time Ominous and I practiced Confringo, we singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. So this day, there's something about that spell that's addictive. This is exactly the type of magic I've been hoping to learn. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. If there's anything I can do... Perhaps when I next head to Feldcroft, you could come along. Meet Anne. She could use some cheering up. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key that... A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. You must promise to keep this between us. I trusted you with knowledge of the secret Undercroft. You can trust me. All right.
I can see traces of ancient magic. Ancient magic? I don't know what I was expecting you to say, but it wasn't that. What does that even mean? Honestly, I'm not entirely certain. All I know is that I can see whispers of an old magic that hardly anyone else can. Fig and I think that Ranrock has somehow found a way to harness that magic's power. Are you telling me that goblins may be wielding some sort of wizard magic? That's what we're trying to find out. And this ability of yours, does it allow you to wield this magic too? I don't know. Well, when you do know, tell me. I've been studying archaic forms of magic for ages. Perhaps we can help each other. In the meantime, with both Rookwood and Ranrock after you, I suspect a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. When I head to Feldcroft, I'll send you an owl. Jó, semmi külön. Haló, jó. Na. Hagyd el a kriptát? Oké, megyünk. Revelio. Itt nincsen semmi, ami... Oh. Azért ne olyan gyorsan hagyjuk el. Mondjuk eladni jó lesz. Hát az már egy bőven jó ideig elég lesz. Hello, Sebastian. Kártya. Wait. You there? Oh, bazd meg. I can hear you. Oh, hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new 5th year. Did you just come from Nem the is emlékeztem, hogy ő vak. How did you get in there? That room's called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? Yeah. You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. I am not afraid to exploit that connection if I need to. Apucinak jó fel. You needn't threaten me. I'm not going to say anything about your Undercroft. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Nem beképzett fasz vagy. Ezt nem látod? Hoppá. Ez nem én voltam. Lumos. De nem Lumos kell nekünk, hanem... Reparo. Lassan majd jó lesz itt bővíteni a dolgokat. Spare a moment? I could use your help. You wanted to speak with me? I did. Hello, I'm Duncan Hobhouse. Pleasure to meet you. Na, mit akartál I've heard tőlünk? all about you, of course. Confronting trolls and dragons. Így van. I suppose it must seem that way. I'm not sure it's justified. It's often been a matter of circumstance. I'm going to presume your reputation is in fact warranted, in which case, you are precisely the person I need. You see, we were learning to repel boggarts in Professor Hecat's class, and, well, mine unfortunately took the shape of a puffskein. Well, they seem innocent, but their tongues can be most disturbing. Exactly. I wish more of our fellow students agreed with you. Regardless of how reasonable I believe my fear of puffskeins to be, I'm beginning to get a reputation as a coward. Some have even taken to calling me Puffskeen Dunkeen.
Még Grimmel is. I'm sorry, but you have to admit that's rather clever. I do not have to admit that. Everett said the same thing. Anyway, to make matters worse, I stupidly blurted out that I must be braver than people think, since I have been in the hidden herbology corridor. The hidden herbology corridor? Yes. Rumour has it that the herbology professor before Professor Garlic kept dangerous plants there. It's supposedly so overrun now that no one dares enter it anymore. I was hoping you could go there and bring back evidence that I could use to show that, well, I'd gone in. Say a bit of an exceptionally dangerous plant of some kind. Very well. If I'm in the area, perhaps I shall take a look. Grand. I'd very much appreciate it. Come and find me if you get the proof. I shall be forever in your debt. Super. Na de előbb... Van itt minden most. Jó adottságot tudunk. A 16-os szint szükséges. Az igazából mindjárt elérjük, úgyhogy egyelőre most nem kell semmi. És szükségem az egy szállítunk, mondtam, ön talán meg érdekel. Perry Pippin. Jó, ezt már láttuk. Ja. Ez majd később. Szükségszobája. Van most pár mellékküldi is. Na most csak olyan bájitat kell összegyűjtenünk. Jó. Hát ez sokkal gyengébb. Hát térképet akartam nyitni. Ez település. Ó, majd ezt is megnézzük. De először megcsináljuk ezt. Hello mindenkinek, sziasztok, mi a helyzet, hogy vagytok? Hogy telik eddig a hét? Meséljetek bátran. Na. Pippin Bajtal boltjába. We have everything a young student might need when it comes to potions. Have a good look around. Először vásárlunk. Kell nekünk egy... receptet is kell vennünk. A wise decision. Thank you. I hope to see you again. Farewell for now. Bajtalt és aztán egy mendörgő főzetet. Már itt meg is nézhetjük, mi kell neki beszerezni. Mendörgő főzet. A wise decision. Azt a rohadt. Jó, akkor már megveszik ezt is. Lenullázunk magunkat. I hope to see you again. Farewell for now. Hol is van a mennydörgő főzet? Mi csinál a mennydörgő főzet? Érdekes. Ezekben majd jó lesz betárazni előre. Hát hogy ezzel még gyorsabban futunk.
Tanács aktív marad, együtt aktív marad, ez jó. Ellenségeiden. Ó. Welcome. Do you let me know if I can be of any assistance at all? Mert tudok még egyet venni. Wow. $1000. Hát annyit nem tudunk összeszedni most. I hope to see you again. Farewell for now. Igen, hát aznak, igen. Én most kezdtem el játszani vele pont tegnap a Detroittal. Még ezt most kicsit elkúrtam. Egy kicsit elkúrtam, mert azt használni kellett volna. Használni kellett volna ellenségen. Olvastam el. És hát most nincs pénzük megvenni. Mondjuk tudunk csinálni bájtalt. Ah, new face. Wonderful. Hello. Megpróbálunk csinálni bájtalt akkor. Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Igen. Azt tudom, hogy lesz, majd ilyen állatokat kell elkapni. Ja, értem. Sounds quite the array of brooms. Az állatokat eladtad, és abból kaptál pénzt még pluszba. De még nem is próbáltam az állatokat eladni. Hűha. Még ezt se tudok. Nem adsz ingyen egyet. Hope to see you again. Játék elején adott ingyen is. Na, akkor menjünk vissza. Csináljuk meg a szükségszobáját. Aha. Hát igen. Nekem is volt, de ez már a másodszor kezdtem el a játékot, csak akkor nem játszottam végig. Mondjuk most pont meg tudom csinálni. Hát igen, ha lenne seprűm. Revelio. Accio. Jaj is, bocsánat. Rájöttem, igen. Akkor intézzük el a szükségszobáját. Haló? Nem, itt van. Ez Fig professzor. Elnézést. Tekevertük. Hát nekünk nem Fig professzor kell, hanem Weasley professzor. Ne dorombolj, cicus. Levioso. Még feljebb kell menni.
Tudok még feljebb menni vajon? Mert fölöttem is van elvileg. Na mindegy. Ez a szükségszabálya. Professor Weasley? Én is a simát vettem meg. Hát bőven elég az. Somewhere away from prying eyes. Nyilván ahhoz szeretni kell, érdekelni kell a maga az egész a filmet is, hogyha szeretted meg nézted, akkor az hozzátesz. Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard! I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Igen, én is úgy vettem. Pont azért rontottam el, mert nem figyeltem, és Steam profilt vettem, nem Steam kulcsot. És ugye meg volt osztva az alap, a megvásárolt Steam profil volt megosztva a main profilommal, és mivel ugye ebben jött ez a család sharing megosztás, frissítés, ezért buktam a mentést, mert ugye nem bírtam megosztani újra a játékot. Nem játszottam ki azelőtt. És most arra a profilról játszok, amit megvettem. Ja. Nem figyeltem. Deek, de így volt a legolcsóbb. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs. Tényleg ez volt a legolcsóbb opció. Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. Használnám, ha engedni. Excellent work. You'll note that you are now in possession of Moon. Revelio. We shall discuss its uses later. Let's move on. Where in Merlin's name is that elf? Is that... Goodness! My old school bag. I wondered where that had got to. I can't believe it's still here. I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deek. Revelio. Yes, Professor. Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying... Revelio. Gyanítom, hogy fogunk vele találkozni. Accio. Ja nem, ez kellett volna, hogy... Accio. Levioso. Csúszda. Hope this isn't as precarious as it looks. Tudom. Ismerem, végignéztem többször is a film sorozatot is. Szegény szétesik. Kis és értő szoba szerint fűrésre van szükség, azt jelentően dolog.
Revelio. Most elkerülhettem volna azt a részt, hogy oda kerülünk majd át. Arra megyünk, jó? Jó. Követjük az utat. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Azért is húzom elsőnek a sötét varázslatokat. What was that? Was that a golden snitch? Accio! Perhaps you should summon your wits and find out. Hol az a kis... Levioso! Akkor Lumos kell. Lumos. Accio. Azt pedig megcsináltam, csak most nem emlékszek már rá, hogy mit is kellett csinálni. De rájövünk. Levioso. Hát nem pont így kell bekerülbe jutni, de majdnem. Accio. Levioso. Lumos. És... Accio. Nem. Valószínűleg egyszerű amúgy, csak annyira túl gondoljuk, hogy... Akkor is rájövünk. Hát nem biztos, hogy sikerül. Vagy akkor csak... Levioso. Így. Accio. Ja, nem így. Depulso. De nem. Accio. És szerintem ide kell behúzni azt. Így. Levioso. Lehet, közben nem jó gondolom. Accio. Levioso. Nem pont azt akartam.
Itt nem enged át. Akkor túl könnyű volt a gondolatom. Revelio. Accio. Depulso. Accio. Egy pillanatra megjelent. És pont nem nyomtam rá. Levioso. Accio. Depulso. Accio. Így adtuk. Akkor bejutni nem lehet oda. I hope that house elf can find us in here. Revelio. Mondjuk nem nagy valamit adott. Na, ott van a kis koboldunk. Mit keres? Deek. Yikes! Careful! Huh? Oh, milyen fasz keresed itt? Ott a táskán. Lehetünk vadászni. Hello. Hát nem nagyon semmi extra dolog nincs benne ahhoz képest, Deek was looking through some of what's nehezebb appeared in the room hozzájutni. since Deek was last here. Az zavarja meg az embereket, szerintem a külső kocka, amit lehet mozgatni. Deek is honored to meet you. Deek has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deek. Nem is akarom tudni, hogy értette ezt pontosan. Hogyan fedezték ők fel ketten ezt a szobát. Deek, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deek's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Csak egy kis kaput találtam. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. Meg kell csinálni, hogy így nézzen ki a játék. Kíváncsi leszek a második részre. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space.
Ah, hát azt én is. And it seems the room has provided you with a desk of description. Az Excellent. már kellett. It can identify unfamiliar items of clothing. Igen. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. Sőt, jól lehet tudni bájtalokat főzni. Van is 2. You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Igen, now, igen. I'll give you a brief lesson in Instant gamingen már fent van. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes. Most, hogy igaz-e? Szerintem csak igaz, ha már ott is fent van. Csak ugye még nincs előrendelhető opcióban sem, csak ott van, hogy amint lesz kulcs, küldenek értesítést. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need? While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Yeah. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar, since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Én is élem, csak... Na. Azt mondja, hogy itt vannak dolgok. És tudbár, ez tudományos, elektrikutikus. Bájtából lehet több is. Ide se tettek le többet. Oda se tettek le többet? Nem enged. Akkor gondolom mindegyikből egyet enged. Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Macskás tárgyírok. Sem maradhat. Tárgyak. Ezt még nem tudjuk feloldani. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. Hát, de az nem lesz sajnos. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck.
I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Det var 83 találni. Come and see me as soon as you can. I've returned from a rather unproductive trip to the Ministry, hoping your time has been more fruitful than mine. Jó, fűzet. Deke hasn't seen this many plants here before. Deke thinks you should be proud of all the potions you... Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. Rendben. Majd pörög a dolog. Mindig voltak bűze. Ezek egyik dolgok sincsenek meg nekem. Trolltakony. Itt majd harcolni kell ilyen dolgokkal, amik adnak nekünk ilyen dolgokat. Igen, mit szeretném I have the moonstone you requested, Professor. Good. Then we may begin your lesson. You can conjure more than potions and herbology tables. Conjuration can be used to decorate this space to your liking. Why don't you try it on the walls and floor? Tessék. Ez is ugyanaz. Ja, ugyanaz. Good work. Shall we move on? Már tudjam nézni, ahogy dolgoznak itt a kis asztalkáim. I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item. You can change the colors, patterns, and styles of your furniture. Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell. Erre várunk már. Ez is megvan, gyorsan módosítjuk a dolgokat. Just aim your wand at any conjured item and perform the altering spell to customize it.
Azt nem is tudtam, hogy így meg lehet nagyobb tisztán. Azt a kurva. Ja, csak a tárgy színét. Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced. You can use the altering spell directly on the room's architecture. Try these new designs on the floor or balcony. Your space might benefit from a bit of ambiance. Deke, would you mind? Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deke this bit of magic some years ago. He thinks you'll enjoy it. Come and talk to Deke when you're ready. Már meg volt. Meg többet. Ja, Dániel, hello, mi a helyzet? És itt tartottál pont ma? Na. Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience? Of course. What sort of overall look most appeals to you? I would like the room to feel as if it's being lit by the moon. Sötét legyen. Sounds perfect. TLK, hello, köszi szépen. Neked meg jó szórakozást a streamhez. Üdv mindenkinek TikTokon, Twitchen, YouTube-on. Nyilván, aki esetlegesen szeretné, és van kedve átjött Twitchre és streamet nézni, azt mondok a többieknek, akkor máshol nézitek. Now you have learned a good bit about alteration. Thank you, Professor. The room is full of possibilities. És ez még csak durvább lesz. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me. TLK és Dani. Ó, értem. Na, örülök neki, hogy ezáltal így rátaláltál csatornára. Ha gondolod, Twitchen tudod követni a dolgokat. Csütörtökön lesz amúgy Carbon online stream. Úgyhogy ha esetlegesen van kedved jönni, és hogy meg tudod addig oldani, akkor jössz velünk játszani is. Minél többen vagyunk, annál jobb. Ha nem, akkor utána lévő hétvégén. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts. You'll find more of them both inside and outside the school. Thank you, Professor. I shall keep an eye out. Hogyan kell beállítani, telepíteni a dolgokat, hogy jól működjön. This is your space now. Illetve az összes autó fel legyen oldva. Az más tiszta, az más. Az teljesen más tiszta. Nem tudom, hogy működik-e még egyáltalán. Őszinte leszek, mert én is játszottam a Need for Speed World-del régebben, de viszont szétcsalták az egészet. Igazából játszhatatlanná vált a játék, mert volt olyan verseny, elindultál a versenybe is, és ő már be is ért a célba. Így ezáltal úgy igazából nem volt túl érdekes, hogy
I'd like to ask you about changing the room's ambience. Of course. What sort of overall look most appeals to you? Hát igen. Actually, perhaps another time. De maga a Carbon Online az nem hozzánk köthető, szóval nekünk még nem vagyunk fejlesztők. Mi csak játszunk a játékkal, illetve én csak bemutattam így nektek a játékot. De van magyar fejlesztő is amúgy a Carbon Online-ban. Ha jól tudom, németországiak fejlesztik, de van magyar fejlesztő is köztük. Ha már a szerver Németországból fut, azért gondolom én. De hát, hogy csak a szervert futatják onnan, az is előfordulhat. Ott van fent. Na. Hogy is állunk még itt a dolgokkal? Küldetések. Hű, most azért van itt egy pár dolog. Csináljuk a főküldit, vagy a kis melléküldiket? Szerintetek? Guardian Leviosa. Az jó. Ezt elcsesztük, mert nem tudunk venni mennydörgő fűzetet. Arany. Menjünk el hozzá. Add meg pénzt nekünk. Úgyhogy ha szeretnél jönni TLK, akkor van rá lehetőség velünk játszani. És aki szerette, ahogy mondtam, gyertek át itt Twitch-re streamet nézni, jobb minőségben pörögött a stream. És külön örülnék neki nyilván. Megcsapkodjátok a like gombot TikTokon, az is jó. Köszönöm szépen. Come on in. Healing potions are a specialty here. Should you need any? Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day. Szemes ládákat kell elnyitogatni, az 500 dodót ad. Három darab. Esetleg van-e közelben olyan hopponáló pont, ahol már jártunk? Nem olyan messze van is amúgy. Itt csesztük el, hogy nem vettünk söprűt. Hogy nincs elég pénzünk seprűre. Nem kellett volna ezt a bájtát megvenni. 250. Hát ő csak egy erősebb. Nem sokat dob rajta. Na ő, igen. Jó, valami jó kesztyűt is kellene találni. Még lassan elérjük a 16-os szintet.
De egy kicsit lootolgatunk itt út közben. Revelio. Itt ott azért össze lehet gyűjtögetni. A zsákod bent van. Wow. Nem, mondtam én. De hol látok a zsákot? Ott van mögötte, csak pont nem látszod. Itt is van egy holdkő. Meg kell jegyezni. $40. Jó, bementünk, de nem tudunk még menni. Nincsen sajnos a lahamóránk. Aren't you the student who ran all those goblins? Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? Hát őt eladhatjuk. Őt nem adjuk még el. El lehet adni. Csak kevesebb védelmet ad. Na, várjunk, csak ma van egy 1000-esünk. Hope to see you again sometime. Így már van egy 1000-esünk. Cseprőt tudunk majd venni lassan. Vegyünk kicsit harcolni is. Accio! Kicsit szépen van. De hol lettál? Depulso! Accio! Confringo! Incendio! Depulso! Mi ez a labirintus? Ó, ezzel még nem is találkoztam. Ez micsoda? A kevés bosszorkány varázsa tudja helyesen visszavezetni a skót őshonos labirintusok történetét tényleges forrásokig. A 15. századon Eudon Blackwood néven ismert sötét varázslóig. A Wood család nem mágikusságához vetette Eudon Wood, akit Mugri szülei félreértették, és hogy beilleszkedjen a családi mesterségek keresett egy vigasz sövényírásban. Állítólag képes volt az elmével irányítani, fekete fenyő bokrokat és könnyedén gyönyörű mintákat alkotott, egyszerre lenyűgöző felbőszítette meglehetősen intoleráns családját. Nehéztelésük csak fokozódott, mikor az ifjú Eunont meghívták Roxforról, ahol a Hugrabug házba sorolták be. Eunon Roxforról találkozott először egy bizonyos Artemisia Blackkel. A lány Black család kitagadta az anyja és az Artemisiai Mugli apja közti kaland miatt, emiatt a félvér Artemisia viszonya a vértisztasághoz meglehetősen bonyolult volt, méltóan tartotta magát az anyja leánykai nevéhez, és apját hibázatta kirekesztéseért. Ugyanakkor nem okolta a Woodot Mugli származása miatt, inkább őt is Mugli tisztátlanság akaratlan ártatlan áldozatának tartotta. És ennyi. Revelio. Ide betörök. Wow.
Jó, el fogunk veszni, az elején vagyunk. Ugyanoda ketettünk ki, ahonnan jöttünk. Erre még nem jártunk. De erre mintha jártunk volna. Beszerás. Revelio. Van itt egy láda, azt csak meg kellene szerezni valahogy. Itt fordultunk el. Itt most erre jövünk tovább. Wow. Na, ez csak megérte. Csak a szükségszobájába majd el kellene menni. Ezek is pókok lesznek? Jól nem csak pókokkal harcolni, hanem... Repulso! Incendio! Confringo! Protego! Confringo! Accio! Revelio! Itt is lehet, hogy lesz valami nekünk. These rocks have seen better days. Incendio! Confringo! Accio! Protego! Hogy tessék! Incendio! Confringo! Repulso! Accio! Incendio! Confringo! Repulso! Accio! Incendio! Revelio! Van egy láda. Revelio! Hát itt igazából sok minden nincsen. Mi lenne, ha ki tudnánk jönni innen, így. Menjünk csak, hol is van az a... Repulso! Van valami számunkra fent. Revelio! Hát van valami, nem sok minden, de... Accio! Repulso! Accio! Repulso! Accio! Jó, akkor... Levioso! Repulso! Accio! Rossz gomb. Confringo! Repulso! Levioso! Accio! Ez lesz a jó. Majd csak megtaláljuk. Órák kérdése.
Erőgyerű főzet. Hogy tudok oda átmenni? Hogy így. Egy már innen, Bari. Jaj. De utálom a kis pókokat. Hát oda is másszunk fel. Mászik a rosszabb. Egy barlang. Accio. Compulso. Incendio. Confringo. Revelio. Megnézzük ezt a barlangot is. Csak van ott itt jó dolog, nem? Accio. Incendio. Confringo. Na vajon neki mi kell? Levioso. Rá is jöttünk. This could prove dangerous. Revelio. Majdnem megijedtem. Hát itt nincs semmi. Aztán valami jobbat találunk. Felszerelés kell nekünk. Van itt olyan... Az még le van zárva. Hú, ez jó lesz. Ezek is még 16-os szinttől jó. Ezek jól fognak jönni majd. Írjuk el a 16-os szintet. Az ott micsoda? Ember? Úgy be voltál, hogyha valami szörnyed. Ja, nem. What was that? You! What do you think you're doing? Compulso. Never! Compulso. Confringo. Accio. Incendio. Compulso. Accio. Confringo. Mondjuk, ha legyőzünk 40 pókot, azzal is elérünk valamilyen célt. Nincsen bírás velünk amúgy. Na, haladunk a küldi felé, aztán ha találunk útközben még ezt-azt. Pörögnek itt a harcolások.
You ought to cut back on pudding. Mistook you for a troll the other day. Over here! Depulso! Accio! What is a pup? Confringo! Incendio! Protego! No! Depulso! Accio! Confringo! Incendio! Depulso! Revelio! Revelio. Revelio. Na, akkor ide is bekukkantunk. Szupor. Oh. What was that? Are you quite dead? Arrogant child! Oh, that's embarrassing, isn't it? I won't rest. Depulso! You won't get away with Protego! Na, lőj rám! Depulso! Confringo! Protego! De mi? Az a stupor nem. Depulso! Confringo! Protego! De nem tudom kivédeni. Ranrock has fooled you all, to your demise. Itt már jártam viszont. Nem is kell stuporral megoldani. Sajnos. Revelio. Vehetnénk már most. Seprő, csak az a baj, nem olyat vennénk, ami tetszik is. Depulso! Accio! Confringo! Revelio! Depulso! Sajnos oda még nem tudunk bemenni. Jaj, megint pók. Accio! Depulso! Confringo! Incendio! Accio! Confringo! Depulso! Revelio! Lehet itt órákat szórakozni. Mondjuk ezt is kell csinálni. Merlin próbáit. Oh, here's a pleasant surprise. Incendio! Confringo!
Mit kell velük csinálni? Accio! Depulso! Confringo! Incendio! Levioso! Lumos! Revelio! Levioso! Lumos! Na, még ha tudnám is, mit kell csinálni. Felmásznék. Depulso! Accio! Akkor most már elérhető. Elérhető, de mégse. Revelio! Na. Be akarom ezeket rakni. Accio! Expelliarmus! Confringo! Incendio! Depulso! Lumos! Protego! Nem tudom, mit kell csinálni vele, úgyhogy most ezt így elengedjük. Bár tudnám. Bár tudnám, mit kellene ott tenni. Elég azokat jól csinálni, mert a tárhelyünket tudjuk bővíteni ezáltal. Revelio. Nem tudunk bemenni, ugye? That Pippin should have been here by now. Bejött a receptkönyv. Itt tudom, hogy mit kell. Always been keen on Keenbridge. Hang on to your valuables. Az is zárva. Always late that. Accio! Depulso! Levioso! Should have been here by Depulso! Levioso! Depulso! Accio! Revelio! Hol is kell vinni ezt? Aha. Oda. It's like a place right out of a storybook. Always late that Pippin. Depulso! Na, Léze nem esik bele, hát ilyet. Depulso! Revelio! Baj. Ragaszítsuk ezt a 2000 aranyat. Meg vagyjuk a baszó seprit.
pókok vannak. Nem, mi? Oh. Levioso, Lumos, Accio, Expelliarmus. Levioso, Protego, Lumos. Azt a kurva. Expelliarmus, Accio. Confringo, Incendio, Accio, Levioso, Depulso, Accio, Expelliarmus, Confringo, Accio, Expelliarmus, Levioso, Depulso, Protego, Levioso, Depulso, Accio, Confringo, Expelliarmus, Incendio, Depulso, Levioso, Expelliarmus, Confringo, Incendio, Accio, Expelliarmus, Többen még kettőt kellene írnom. Revelio, Ez is kell a holtak bűze. Accio, Confringo, Shit, nem tudunk sehova sem menni. Na de viszont megvan itt a, kérem szépen, a 16-os szint. Hát az a baj, ezt még el kell mennünk. Erősebb. Meg adottságok. Hát igen, ezt egyelőre még nem oldódott fel. Aztán tévő varázslatok. Jó, megyünk tovább. Revelio,
van valami táska. Max eladjuk őket. Be nem tudunk menni. Viszont abba az épületbe. Igen, mindjárt kézbesíten, nyugi. Léci. Mibe akadt fel? Ilyen helyeken azért átmászhatna amúgy a karakterünk. Akkor megyünk körbe. Revelio. Őket max eladjuk. Is van. A ferdeház. Pár dolgot találtunk. Revelio. Az is zárva. Na nézzük, mit is találtunk, milyen felszereléseket. Kesztyűből. Hát azt a zöldet el lehet adni. Hát ezek gyengébbek, nem sokkal. Kalapból semmi. Hát ez egy picivel erősebb, nem sokkal. Hát ez meg sokkal gyengébb. Ja, azt nem adjuk el semmiféleképp. De nézzük, csináljuk meg a küldit. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Meg tudjuk csinálni a küldit is majd. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. Meg is iszom. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. Yes, if the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Ha! Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us have to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. You mentioned that more and more customers are trying to stay out of sight. Why? Well, I can't speak for all of them, but certainly my Ashwinder customers have their reasons. If I were you, I'd forget I heard that. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? Egy pár dolgot azért lehetne venni. De most nem. Thank you for stopping in. I appreciate it. Na, menjünk vissza Pippinhez. És akkor meg tudjuk venni a seprűt is.
Hello there. In the market for potions, are we? I delivered the potions to Fatima Lawang. Very good. And did she cause you any trouble? I can see why you didn't want to go. She was quite cantankerous. I do truly appreciate your help. And at least it's done with. Delivering those potions was a bit more work than I'd expected. I'd like an additional fee. I suppose that's business for you. Very well, I shall increase your pay, but I'm not at all pleased about it. By the way, I found this book of potion recipes in Cambridge. Might it be useful to you? Is this Fatima's recipe book? You should keep it. She doesn't deserve to have it. I appreciate what you're saying, but you have much to learn about respecting the property of others. Some things are sacred amongst potioneers. I shall return it to her immediately. Na, minden oké, az a lényeg. $500 dodó. Nagyon jó. Tőle sok mindent tudunk venni. De most nincsen mennydörgő. I hope to see you again. Farewell for now. Mennydörgő főzetet meg tudjuk magunknak is csinálni. Vagyunk csak el a szükségszobájába. Térképküldetések. Nem is, hanem a térkép kell nekem. Mi is kell nekünk az a bájtalhoz? Az függ a gyümölcse. $15 másodperc. Ebből csinálunk azért. Akkor azt csináljuk, hogy térkép. Világtérkép. Hopponálunk ide, és vásárolunk. Hello, hello mindenkinek, hogy vagytok. Pár percet megy a stream, aztán elbúcsúzok már. Holnap nem lesz stream, viszont csütörtökön Need for Speed Carbon online-nal várlak titeket, mert szeretettel, aki akar csatlakozni, megteheti. Discordon megtalálja a hozzávaló dolgokat, kell, illetve a tutorial videót is, hogy kell beállítani. Na. Kellett. A fine choice. Exactly what I would have chosen. Thank you for stopping in. I appreciate. Most menjünk a bájtalhoz, térkép. Rocksmores térképe. Nem tudom, hogy nála volt olyan. Mert akkor meg tudjuk csinálni egy bájtalt, és tudunk venni seprűt. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. És az pont nincs nála. Nála is tudtuk volna venni. I hope to see you again. Farewell for now.
Retek. Talán ott. És seprűt. Megnézzük, ha remek retekbe tudunk-e olyat venni. Mondjuk van több eladó is, oda is elmehetünk. Greetings! Please, take your time looking about. Nagyszerű. Now, you let me know if there's anything else I can help you with. Hát most nem veszünk, de No one can say szóval I don't keep a stacked shelf. Nála találunk, jó, akkor megint visszamegyünk a szükségszobájába. És akkor vagyis először ide veszünk seprűt. Tudunk opponálni oda is, ugye? Ja. Veszünk seprűt. De nincs meg a 2000. A franc vigyel. Jó. Nincs meg továbbra se a 2000. Revelio. Azt könnyen meg tudjuk oldani, csak kell találnunk egy jó ládát. Revelio. Accio. Szerintem ott lesz az. Meg is van. Lumos. Valami. Ezt kellene most megtalálnunk, hogy hol van. I could use some gold. Nem itt van. Itt lesz. Megvan. Akkor megcsináljuk ezt is, ha már az ott volt mellette. Viszont így már van pénzünk. Így már van pénzük megvenni a 2000, a fullos. You're back. Nice to see you again. A fullos. Micsoda, pont nincs elég. Akkor valamit adjunk el. Azt mondjuk nem kéne eladni. Nice doing business with you. Csak nézzünk azért meg. Tüzes. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades.
As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Jó, megyünk is oda. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me... És már van seprünk. Gyorsan oda is hoppanálunk, azt zuhanunk gyorsan, azt is megcsinálni. Admire Mr. Weeks' enthusiasm. Hű, mondjuk jól néz ki, hogy így kéken világít. Előtte ez a tüzes volt. If it isn't Slytherin's newest broom talent. Oh. Hello, Imelda. Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. Seems someone's jealous of my skills on a broom. Me? Slytherin Quidditch captain. Jealous of you? Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. I can't be having that. Perhaps I am competition. You can't be what passes for Slytherin these days. Pfft, ragged old hat's dropping its standards. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Slytherin. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Did it! Oh! Oh! Success. Brilliant. Jobb időt kell menni, mint ő. Made it. Olyan meg lesz. Még csak 3-at kell. Nem meg lesz bőven a jó idő. Egy 36. Made it. Oh, did anyone else see that? Na nézzük, mit szól ez a kisasszony. That's not... You must have cheated, you... Oh! Fine.
You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Meg lesz az. I don't want respect from the likes of you. All you do is insult people. You and everyone else need to get a thicker skin. Anyway, I'm moving on to the next course. It's near Irondale and offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. Is fog derülni. Egy 35. 1:32 a legjobb idő. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear how I fared. Akkor nyomjuk le még egyszer. Hogy tudom még egyszer nyomni? A verseny indítása. 3 másodperce kell jobbnak lennem. Did it? Nem igazán úgy indult a karakter, ahogy akartam. Na, majdnem, hogy rosszabb. Mint az előző. Success. Le vagyok maradva. Nagyon le vagyok maradva. Ez most rosszabb idő lesz, mint az első. This is rather fun. Az elején elrontottam. Brilliant. Akkor is meg lesz az első hely. Hát már egy 30. Most rosszabbat mentem most. Rosszabb időt mentem most. Megnyomjuk. Meg lesz az első. Egy 35. De miért jártam meg? Made it. De miért jár meg? Now that's more like it. Ja, meg kifogyott a power. Now did it. Tudom, hogy itt sem vagyok jó időben most. Ezek szerint babába előrébb van. Mondjuk most nem sokkal van előrébb. Success.
Egy másodperce mentem jobb időt. Hogy nem tudom beadni. Kell az erősítés. Na mindegy, menjünk a küldire. Kelleni fog itt még az erősebb. A tuningos seprűre. Hanem menni fog. Ha jól emlékszek, utoljára játszottam vele, akkor is az volt ami meg tudta dobni a dolgot. Oda megyek, vagy... Oh, you're back! Revelio. With something to report, I hope? Na. Meg vagyok. Mr. Weeks, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to speed? Na, inkább azon gondolok, hogy így van. Viszont... menjünk csak vissza szükségszobájába. Nem oda. És hogy ment? Voltak vinek. Ide megyünk. Ja, amúgy is ide kellett jönnünk. Mert hogy... You should be proud of all the potions you've brewed. Mennydörgő főzetet elő tudjuk állítani. Az is kell a küldihez. Itt erősebb. Eszköztár, jó. Azokat is felfedeztük. Pár új karakter, meg kártya. Nem tudom, mi van, hogyha feloldod itt az összeset. Ja, akkor mi történik? Mondjuk itt majdnem megvan az összes. Mindig valami jön új. Na, 14%-nál vagyunk. Idézetek, jutalmak, idő... Azt még esetleg ezt még beadjuk gyorsban.
Hát ezt a mennydörgő fűzetet kell alkalmazni ellenség ellen. Lassan meg is leszünk vele. Még itt sok minden fejlesztés lesz. Revelio. Nem is emlékszik erre az oldalára, de tényleg itt a... Also. Még egy bájtal főzőasztal. Akkor már egymás mellé tesszük a kettőt. És hadd pörögjön. Majd még kell venni másik fajtát. Az erőnyerőből sose árt, ha van. Mi az a 6196 a térképen? Na, azt a bandita tábort meglátogatjuk. És akkor ott eldurrantsuk a mennydörgést. És akkor meg is vagyunk. Now where did I set my traps? Now I'm scorched. Várjunk, fulladések. Regret that. Child's play. Ez a mennydörgő főzet, igen. Protego. Levioso. Yes. Levioso. Capolso. Ja. Majd egy, miért nem tudok, mi? Eddig 3 volt, 3 pirosan volt. Protego, Expelliarmus! Expelliarmus, Confringo! Accio!
What? Protego! Predictable. Expelliarmus. I won't go down as easy. Vagyis reduktív varázslattal, húzóval. Leviosa. I won't let that. I think not. Careful not to get Leviosa. Nem sikerült átváltoztatni. Expelliarmus! Accio! Capulso! Potato! Reducto! Reducto! I underestimated you. Reducto! My bite is the pulsar bark. Ezt be kell adni. De hogyne vagy, mi? Depuzóval. Előbb kell akkor majd rámennem depuzóval. Protego! Reducto! Capulso! Reducto! You're putting me to sleep. You're not going to like this. Nem adja be. Lumos. De... Levioso! Na, beadta. Sikerült. A többi az nem érdekel minket. Revelio. Na. Nagyon jók vagyunk. Ezt is megcsináltuk. Nem világtérkép, hanem... Na, Roxfordba akarunk utazni. Bájtalterem.
Csak beszélünk Sharp professzorral, és elköszönök mára. Megszakítani kellett. Ezt az elején kellett megszakítani, mielőtt átváltozik. Have you finished your assignments? I finished the tasks, Professor. Well, well. I trust you are meticulous in your efforts. After all, shortcuts only ever lead to shortcomings. Well, I don't know about meticulous, but I did as I was asked. I'd advised doing more than the bare minimum if you want to hone your skills as quickly as possible. Talent and resolve are a potent combination. It would be a shame to let that go to waste. Thank you, Professor. Don't let it go to your head. Now, let's see how you fare with Diffindo. Wand at the ready. Focus. Diffindo can be dangerous if you're not paying attention. Very good. It seems you have a grasp on Diffindo. I would encourage you once again to practice here in the class. Confringo! For your sake and that of everyone else. Confringo! Ja, nem is az. It's a pleasure to have a student who actually heeds instruction. Itt is tudunk főzni bájtalt. As I mentioned earlier, Diffindo can be versatile but dangerous. Good to see you continuing to practice. Na, viszont itt nyomunk egy mentést, vagy mindjárt. A gyűjteményeket átnézzük. Most tehát megint a gyűjteménybe új, mindig ezt összekeverem, hogy előbb azt lőjük ki. Na. Egy mentést. Most adunk 8 óra játéknál. Hát én köszönöm szépen mindenkinek a mai figyelmet, hogy itt voltatok. Twitchen, TikTokon és YouTube-on. Remélem tetszett ez a mai stream is. Találkozunk majd csütörtökön, Need for Speed Online-nal fogunk majd játszani. Akinek van kedve, nyugodtan csatlakozhat hozzánk. Jó, találkozunk majd csütörtökön. Szevasztok, elvaló!